Középkori Magyarországon a trón nem csak hatalmat jelentett, hanem életet vagy halált is. Királyok fordultak saját rokonaik ellen, hercegeket vakítottak meg, lázadókat daraboltak fel, testvérek vezettek hadsereget egymás ellen. A magyar történelem legvéresebb konfliktusai sokszor nem külső ellenségekkel zajlottak, hanem ugyanazon családtagjai között. De hogyan jutott odáig a Magyar Királyság, hogy a hatalomért saját vérüket is feláldozták? Az első nagy magyar trónviszály Géza fejedelem halála után robbant ki. A probléma gyökere az volt, hogy magyarság ekkor két világ határán állt. A régi magyar törzsi hagyomány szerint a hatalmat nem az uralkodó fia örökölte, hanem a nemzetség legidősebb férfi tagja. Ez alapján Koppány joggal gondolhatta úgy, hogy őt illeti a vezetés. István azonban már egy új rendszert képviselt. A nyugati keresztény királyság modellét akarta meghonosítani, ahol az uralkodó fia örökli a trónt. A konfliktus tehát sokkal több volt egyszerű hatalmi harcnál. Ez volt az ősi törzsi Magyarország és a keresztény királyság első nyílt összecsapása. Koppány fellázadt István ellen, sereget gyűjtött és megpróbálta megszerezni a hatalmat. Istvánt azonban nyugati lovagok is támogatták, köztük a bajor származású Vecelin. A döntő ütközetben Koppány vereséget szenvedett. Ami ezután történt, az még a középkor brutalitásához mérten is sokkoló volt. Koppány testét felnégyelték. Testrészeit különböző várak kapuira tűzték ki, hogy mindenki lássa, mi vár azokra, akik szembeszállnak az új királlyal. Ez nem pusztán kivégzés volt, hanem politikai üzenet is egyben. István világossá tette, hogy az új keresztény állam könyörtelenül eltipor minden ellenállást. Koppány vereségével végleg háttérbe szorult a régi törzsi rendszer, és megszületett a keresztény Magyar Királyság. A trónért folytatott vérontás azonban ezzel még korán sem ért véget. Néhány évtizeddel később újabb sötét fejezet kezdődött az Árpád-ház történetében. Szent István fia, Imre herceg váratlan halála súlyos örökösödési válságot idézett elő. Az egyik legesélyesebb trónkövetelő Vazul volt, az Árpád-ház egyik legközelebbi férfi rokona. István azonban nem bízott benne. A király attól tartott, hogy Vazul túlságosan kötődik a régi pogány hagyományokhoz, és veszélyt jelenthet a keresztény államra. Ezért István inkább az itáliai származású Orzello Pétert támogatta. Vazul sorsa megpecsételődött. Elfogták, majd megvakították. A hagyomány szerint szemét kiégették, fülébe pedig olvasztott olmot öntöttek. A középkorban a megvakítás különösen kegyetlen, de gyakori politikai büntetésnek számított. A testi fogyatékosság ugyanis alkalmatlanná tette az embert az uralkodásra. Vazult nem egyszerűen meg akarták büntetni, ki akarták zárni a hatalomból, de örökre. A történet különösen megrázó, mert családtagok fordultak egymás ellen. A királyi udvarban senki nem lehetett biztonságban, ha veszélyt jelentett a trónra. A történet azonban itt még nem ér véget. Bár Vazult félreállították, leszármazottai később trónra kerültek. Így az Árpád-ház uralkodói ága mégiscsak Vazultól folytatódott. A 11. század második felében Salamon és unokatestvérei viszája az országot újabb véres belháborúba sodorta. A konfliktus középpontjában Salamon király és unokatestvérei Géza és László álltak. Salamon német támogatással került trónra. Ezt azonban sok magyar főúr szemében veszélyes függőséget jelentett. A kezdeti együttműködés gyorsan bizalmatlanságba fordult. Az ország vezetői egymást figyelték, szövetségeket kötöttek, majd elárulták egymást. A feszültség végül nyílt háborúvá vált. A döntő csatára 1074-ben került sor. Géza és László serege legyőzte Salamont. A király elveszítette a trónt. Bár később még megpróbálkozott a visszatéréssel, politikai ereje fokozatosan eltűnt. Egy ideig fogságban tartották, majd kiszabadult. A hagyomány szerint élete végén remeteként élt.
Ez a konfliktus jól mutatja, hogy milyen instabil volt a korai magyar állam. A belső harcok nem csak emberéleteket követeltek, hanem lehetőséget adtak a külföldi hatalmaknak is a beavatkozásra. Különösen a német-római birodalom próbált egyre nagyobb befolyást szerezni a Magyar Királyság felett. A 13. század elején Imre király és II. András konfliktusa ismét testvérháborúba sodorta az országot. Imre király és öccse András között egyre nőtt a feszültség. András több birtokot és nagyobb hatalmat követelt magának. Amikor ezt nem kapta meg, fellázadt bátyja ellen. Az ország ismét belháborúba süllyedt. A konfliktus legismertebb jelenete szinte hipnotikus állapotban zajlott. A történtek szerint Imre király fegyvertelenül vonult öccse táborába. Nem vitt magával kardot, csak a királyi jogar volt nála. A katonák annyira tisztelték az uralkodót, hogy senki sem mert rátámadni. Imre egyszerűen odament Andráshoz, és elfogta. A béke azonban nem tartott sokáig. András később ismét megerősödött, és Imre halála után megszerezte a trónt. Ő lett II. András király. Uralkodása alatt született meg az aranybulla, mely a magyar történelem egyik legfontosabb oklevele lett. Azonban hatalmát végig konfliktusok és belső feszültségek kísérték. A történet ismét ugyanazt bizonyította. A középkori magyar trónért sokszor még a családi kötelékeket is feláldozták. A magyar történelem egyik legsúlyosabb trónvisszája a mohácsi csata után kezdődött. 1526-ban II. Lajos király meghalt a csatatérről való menekülés közben. Az országnak nem maradt törvényes örököse. A hatalmi vákuum azonnal kettészakította Magyarországot. Az egyik oldal Szapolyai János támogatta, Erdély nagyhatalmú vajdáját. A másik oldal Habsburg Ferdinándot akarta királlyá tenni. Ismét elkezdődött tehát a belháború. Mindkét fél külföldi támogatást keresett. Ferdinánd mögött a Habsburg birodalom állt, Szapolyai pedig az Oszmán birodalom segítségét kérte. De ez végzetes döntésnek bizonyult. Miközben a magyar főurak egymás ellen harcoltak, a törökök egyre mélyebben nyomultak be az országba. A belső megosztottság végül történelmi katasztrófához vezetett. Magyarország 3 részre szakadt. Létrejött a királyi Magyarország, a török hódoltság és az erdélyi fejedelemség. Az ország évszázadokra elveszítette egységét. A trónért folytatott harc végül nem csak a királyokat döntötte meg, hanem az egész ország sorsát változtatta meg. A magyar történelem trónvisszái jól mutatják, hogy a hatalomért folytatott harc sokszor kegyetlenebb volt bármilyen külső háborúnál. Megvakított hercegek, felnégyelt lázadók, testvérháborúk és belháborúk formálták az ország sorsát évszázadokon keresztül. Bár a királyok változtak, egy dolog mindig ugyanaz maradt. A trónért folytatott harcban senki sem lehetett teljes biztonságban. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad, és iratkozz fel a csatornámra hasonló tartalmakért.